És elindulok én innen, úgyhogy... És csinálok utána egy-két fotót. Nézd meg, ilyen mózsok, meg ilyenek, meg minden. Hát látom, te jó Isten. Jövök én errébb. Hát ami a Lomis telepen képződik, nézd meg. Itt vannak kábeloktól kezdve minden, amit el tudsz képzelni. Műanyag kábel, gumi, műanyagok, szemét, mocsok, ami... Hát... Gyerekek, még arrébb menni se lehetni. Itt a vasanyagtól kezdve minden, és ott meg a gödörni, amiben elássák, meg itt a másik gödör, nézd, de amelyikbe elásták, itt végig. Végig, itt ide vannak elrejtve. Hát apám, ez környezetszennyezés, mi? Tuskókat kiszedték ebben a címszóval, ugye? És utána ide belenyomták. És akkor ez a víz, ez talajvíz, vagy esővíz, vagy mi? Hát, megy bele a szemét, sorba, és akkor utána rányomja. Hát ezt mondtam, tegnap ezt mondtam épp a bizottsági ülésen, hogy most már tényleg oda kellene figyelni, mert és van bátorsága megtenni, és egyetlen egy számlával nem prezentálta az egész... El kellett volna kérni már akkor, aztán jó napot, aztán kész, annyi. De az egész izét nézd meg, hát a levegő, minden, az útra kimegy, ez a füst. És azt hiszik, hogy köd van, ja. Azt hiszik, hogy köd van. Borzasztó, gyerekek. Hát ezt megengedni. A rendőrség hogy reagált aztán? Mi? Ja, tudják. De hát ha tudják, akkor már rég kellett volna. Akkor kellett volna intézkedni. Ott vannak a gödröknél, ott az új gödör, ott van. Ezért, mert a Gábor említette, hogy látott itt ilyen markolót. Hát mit keres itt benne a markoló? És azt mondták, hogy ház alapot építenek. Hát gyerekek, nézz oda nézni. Meg a mezőrök itt van, ez külterület, nem az enyém, mégis hol vannak a mezőrök? Hát nem tudom. Épp a Gábor tegnap mondta, hogy nincs velük megelégedve. Hát magamba. Mert mondok mást is. Hát de ott is mekkora kupleráj van ott a bontónál. Hát itt ez az egész ezt az egészet föl kellene robbantani, fölszámolni itt minden. Be. Hát ezt ha így hagyjuk tovább, gyerekek, ebből világra szóló botrány lesz. Na most tényleg a címlapra kerülünk a naplóba, hogyha ezt mi megengedjük. A naplóba vagyunk Mi? Hát mert valamelyik fölhozta, hogy a Zsolt, szórakoznak velünk a naplón. hogy a napló szórakozik velünk. Hát jogos, figyelj ide, hát az igazat írja meg. Hát most ez rajta lesz ez a szöveg minden a izémon, a videón, amire... Nézd meg, hát itt vannak a gödrök, az előkészített gödrök itt vannak, nézd ide, amit... Itt vannak az előkészített gödrök, itt a gép, amivel tolják be, dózerolják be a mocskot, szemetet. A Ferenci, akkor én is akarok vele beszélni. Aha, itt vagyok én is egyébként. De, ja, visszamegyek, akkor kihozlak. Várja, hadd beszéljek már vele 2 percet. De vagy egy kihozlak. Jó, hát most. Ki jön? Jó, akkor hova menjek most? Jó. Oké. Már elmentek, felvették itt a szereteket, aha.